Lányok, sziasztok, ne haragudjatok, hogy megzavarunk benneteket. Mennyi most ide a beugró? 400 forint. És ti be akartok menni pénzért? Hát én már benn voltam, de nem pénzben. És már akkor van pecsétetek? Van már pecsétetek? Nincs még? Tehát ha most bemennétek, akkor... De most ha bemennétek, akkor újra kéne fizetni. Neked sem? Nem, mert ismerem őket. Jót akar itt tenni az ember, és egyáltalán... Ja, jó, mert mi is ezt akartuk veletek, hogy beviszünk benneteket. Titeket, jó? Minket? Igen, titeket. De minket. Jó. Balázs. Igen, most fordítsunk a terven. Igazság szerint veletek akartunk jót tenni, hogy 500 vagy 400 forintos ebben maradjon, és beviszünk a rakodó bejáraton, de mivel ti itt ismertek mindenkit, akkor bemegyünk veletek. Hol menjünk? Hátul, elől, hol menjünk? De jó, akkor mi leszünk becsempészve? Ott hátul. Menjünk be hátul, azért az mégiscsak izgalmasabb. Várjuk, és áruljátok el, miközben itt megyünk, hogy kit ismertek a diszkóból. Hát nagyon sok mindenkit. De most arra gondoltam, hogy ki vajaszta le, hogy be tudjatok jönni. Micsoda, hogy? Ki intézte el, hogy be tudjatok jönni? Senki. Akkor ez már csak egy időcsapda lehet. Tudatosság, ez engem nagyon izgat, szóval Forduljatok meg közbe. Ott vannak a nézők. valakit a büféből ismertek, vagy a DJ-vel vagytok jóba, vagy a tulajdonossal, szóval konkrét... Kidobok. Igen. Aha, és akkor te hogy fizettél, neked már pecséted is van? Én nem fizettem, nekem ingyen belépőm van. Na jó, menjünk be, ezt ne fokozzuk tovább, persze. A lányoknak itt kell fölmászni, a fiú a lépcső megy föl. Igazság szerint itt még van egy érdekes... De várjál, Zsú, ezt hogy akartuk? Hol vagy? Hogy akartuk? Lányok, ti itt tudtok valamit kombinálni? Szerintem csengetni kell. Csengetni, alsó vagy felső gomb? Na gyerünk, szerintem próbáljuk meg a felsőt. Nyomjuk meg mind a kettőt. Szép plusz! És kinyílt! Szezám tárulj! Nem hittem volna, hogy kétják lányok, előttetek a lehetőség, hogy bemenjetek a diszkóba. Gyertek ti is velünk, egy öröm lesz.